Sziasztok! Ebben a videóban a Sensas Easy Loop hurokkötőt szeretném nektek bemutatni. Így néz ki a csomagolásban. 2 méret van benne. Ezt most félreteszem, mert van nekem kibontva. Ez a kisebbik méret, ezt előkefülekhez javaslom használni, én is arra használom. Illetve a nagyobbat pedig nagyobb fülekhez, illetve mondjuk a szereléknek a felső végéhez, ahol a bothoz csatlakozik. Ehhez érdemes használni. A nagyobbal fogom tudni megmutatni ezzel a vastag zsineggel, hogy működik, de előtte megmutatom igazából azt a csomót, amit kötünk vele. Ugye fogom ezt a csomót, ide visszahajtom ezt a fület, és megtekerem, majd visszabújtatom. Látható, hogy itt egy ilyen fekvő 8-as jel keletkezik. Ez a különbség ezen csomó és a másik fajta végfül között. Ezt kötjük ezzel a sárkánnyal gyakorlatilag. Tehát ezt magunk is meg tudjuk így kötni, csak itt túl nagy lesz ugye a logófül. És ezért kell használni magát a sárkányt. Hogy is megy ez? Megmutatom. 2 ujjunk közé ezt így ki kell feszíteni. Beakasztom a sárkánynak a nyakát ide, és elkezdem csavarni. Az, hogy mennyit kell csavarni, az azon múlik, hogy milyen erős csomót szeretnénk. A gyártó úgy ajánlja, hogy úgy 10-es méretig 1 tekerést, teljes tekerést, aztán fölötte 2, esetleg a legvastagabb zsinórokhoz mondjuk, ami már pontyozást jelent 20-as zsinór felett, még finom szerelékkel is, ott pedig 3 tekerést javasol. Én most egyet fogok használni, mert ezzel a vastag zsineggel ezt tudom jól megkötni. Tehát egyszer megcsavarom, utána ezt a fület, amit a mutató ujjamon van, beakasztom a sárkánynak a fejébe, és az egészet meghúzom. Ez nem csúszik olyan jól, mint a zsinór, tehát nektek zsinórral majd jobban fog menni, és utána az egészet fogom, és lefordítom a fejéről. És kész is. Itt nehéz kiakasztani, mert vastag, de kész a fül. Ennyire egyszerű vele kötni, és szép pici fület csinált még ebből a vastag zsinegből is.